A kórházakban alapvető dolgok nem működnek. Tehát ezek az apróbb, mindennapos dolgok, amivel egy Fidesz szavazó is szembe találja magát, meg egy baloldali, meg egy Tiszás szavazó is szembe találja magát, ezek nem mossák el, vagy nem tartanak attól, hogy ezek elmossák az olyan dolgok, meg hát azért... Hát szerintem ezek nagyon fontosak, tehát hogy nem... Ezeket ez a nagy ideológiai elmélkedéseket, ez nem egy megint ilyen túl. Favágó módszerrel lett megcsinálva, plusz a felelősség át lett hárítva az iskolai igazgatókra. Csak tényleg a kommunikációval van gond? Tehát tudni kell azt kommunikálni, hogy egy órát meg másfél órát késik a vonat? Nem, tudni kell azt kommunikálni, hogy nem történt meg valamilyen felújítás mondjuk a keleti pályaudvar váltóival, és akkor kisiklik a vonat, és ez csak kommunikációs probléma? Nem. Nincsenek itt tényleges, hétköznapi, kézzelfogható gondok? Vagy nem kommunikációs kérdés, hogy éppen aktuálisan Magyar Péter hova rohangál a hőmérővel, hanem meg hova dugja a hőmérőt. Volt egy olyan félmondata, ha jól értettem, hogy azok, akik nem képesek, azoknak a területeknek a vezetői, akik nem képesek, azok esetleg szembenézhetnek azzal is, hogy a miniszterelnök megköszöni, vagy a felettese megköszöni az eddigi munkáját, és elköszönnek tőle. Lázár János esetében ön szerint eljutott már ide a helyzet? Gulyás Ágyú Podcast. A Gulyás Ágyú Média két heti podcast adása. Magyarországról, a magyar életről, rólunk, a magyarokról. Minden, amit ön is megkérdezett volna, és az is, amire nem is gondolt. Kicsit szemtelen, kicsit maró, mégis komoly. Üdvözlöm Önöket, Gulyás Balázs vagyok, Önök a Gulyás Ágyú Podcast Light című műsorunk adását látják, majd mindjárt megmagyarázom, hogy mi ez a névkiegészítés, de először is köszöntöm a stúdióban, itt a MUOSZ székházában Orbán Balázst, a miniszterelnök politikai igazgatóját. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, és üdvözlöm a hallgatókat, nézőket A Lightot azért szúrtam a műsor neve után, mert ugyan sok hónapja egyeztetjük ezt az interjút, és érthető, hogy egy országos politikai vezető elfoglalt, de most kaptuk a hírt a műsor előtt, hogy a megbeszélt 50-60 perc helyett 20 percünk van, úgyhogy ezért is porroltam meg a hosszas bemutatót, de azt azért itt is elmondom, hogy szoktam, hogy küldjenek támogatást, hiszen mi abból működünk. Csapjunk a lovak közé, elkészült vagy készülő félben van-e valamilyen vészforgatókönyv? Arra gondolok elsősorban a politikai vészforgatókönyvre, hogy azért itt most kezdenek talán a kormány, illetve a kormánypártok feje fölött összecsapni a hullámok. Az állami szolgáltatások nem nagyon működnek, az a nyári politikai szezon talán erről szólt, MÁV, egészségügy, és most ugye a legfrissebb az iskoláknak a mizériája, kirúgások, mobilelvételek és egyéb viták övezik az iskola év kezdetét, és hát a Tisza párt is meglehetősen az önök alatt most ezúttal nem a kormányt, hanem értelemszerűen a kormánypártokat értem, tehát a Fidesz és a KDNP nyakára jött. Most már a legutóbbi felmérések szerint 10%-on belül van a Fidesz, KDNP, illetve a Tisza párt támogatottsága. Szóval készül-e valamilyen politikai vészforgatókönyv az önök boszorkány konyhájában, hogyha mondhatom így? Hát nekünk egy forgatókönyvünk van, ez elég régóta érvényben van, mi szeretnénk megnyerni az előttünk lévő választásokat, úgyhogy a mögöttünk hagyott választásokat is megnyertük. Nyilván elfogadom az ön helyzetértékelését, az én helyzetértékelésem egy picit más, azért mégiscsak júniusban volt egy önkormányzati, meg egy Európa parlamenti választás Magyarországon. Ráadásul abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy egész Európában volt, így a többi kormánypárt teljesítményé is megmérettetett. Most ebben az összehasonlításban a magyar kormánypártok felé megnyilvánuló választói bizalom az kiemelkedő, és azért mi nagyon-nagyon hálásak vagyunk ebben a nehéz helyzetben. 2,5 éve tart az orosz-ukrán háború, Európa megszenvedi a rossz döntéseket, és ennek ellenére ilyen sokan tüntettek ki minket a bizalmukkal, ez egy
Ez egy nagyon fontos visszajelzés számunkra. Elnézést, igazgató úr, tendenciákat nem szoktak nézni? Hogyha csak a mandátumok számát nézzük az Európai Parlamentben, ugye a Fidesz-KDNP, a KDNP-nek nem csökkent a mandátum száma, hiszen eddig is egy személy Hölvényi György képviselte őket, és ezután is, de összességében a kormánypártok mandátum száma csökkent. A tendenciákat nem vizsgálják? Vagy ez egy olyan játék, hogy a közönség felé azt kell mondani, hogy minden szép és jó, és belül meg van egyfajta munka, és foglalkoznak azzal, hogy azért csökkent a mandátum szám, és a százalékuk is ezen a választáson. Szerintem a mandátum szám az alapvetően a térkép megváltozása miatt alakult így. Egy összehasonlítás, ami fontos, és amit mi nézünk, tehát hogyha az európai parlamenti választás eredményét rávetítjük egy országgyűlési választási eredményre, akkor szintén a magyar parlamentben kétharmados mandátum számot jelentett volna. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a bizalom az megvan, de ez persze nem azt jelenti, hogy átra lehet dőlni. Tehát nekünk nagyon komoly feladataink vannak, én és ez válasz is az ön kérdésére inkább, hogy mire fókuszálunk. Ugye én két prioritást látok. Az egyik az az, hogy ugye az egész európai gazdaság és ezáltal a magyar gazdaság is a háború miatti rossz politikákból következő nehézségeket megszenvedte. Olyan Magyarországon nem volt már több mint 10 éve, amit tavalyi évben tapasztaltak az emberek, hogy ugye negatív, mínuszos GDP-nk volt, illetőleg, hogy bizonyos hónapokban reálbér csökkenést tapasztaltak. Most szerencsére ezeken túl vagyunk, mert pozitív GDP-nk van, és reálbér növekedés, ráadásul nagyon szép reálbér növekedés tapasztalható, de ez még mindig nem elég, tehát ahhoz, hogy 26-ban is kiérdemeljük a választópolgárok bizalmát, ahhoz a gazdasági növekedés strukturális feltételeit helyre kell állítani. Ez az egyik. A másik, én azt gondolom, hogy folyamatosan zajlanak, talán úgy lehetne ezt a legjobban mondani, hogy civilizációs küzdelmek, nagy kérdésben. Mit gondolunk az orosz-ukrán háborúról? De ez nem csak a konfliktusról szól, hanem nyilván az új világrendről. Mit gondolunk a migrációra? Ez nem csak arról szól, hogy milyen döntést hoz éppen aktuálisan az Európai Bizottság, hanem nagy egész. A gender ideológia. És vannak ezek a nagy civilizációs küzdelmek. És az derült ki, hogy a Fidesz-KDNP akkor tud sikeres lenni, ha ezekben a nagy civilizációs küzdelmekben a magyar emberek oldalán áll. És ráadásul itt egy olyan egyébként sajnálatos, de mégiscsak a valósággal korreláló helyzetértékelést tudunk tenni, hogy sajnos Magyarországon nincsenek meg a strukturális feltételei annak, hogy a Fidesz-KDNP-n kívüli pártok is ebben a civilizációs küzdelmekben hosszú távon a magyar emberek oldalára tudjanak állni. Mert egyszerűen a befolyásuk onnan jön, a nemzetközi kapcsolatrendszerük, a média hátterük, a gazdasági erőközpontok őket támogatják, és úgy támogatják, hogy ezekben a küzdelmekben ne a magyar társadalom döntő többségének oldalán legyenek, hanem legalább oldalazni próbáljanak. És azt gondolom, hogy ez a másik fontos dolog, amire nekünk föl kell készülni 26-ba, hogy ezekben a civilizációs küzdelmekben továbbra is a magyar emberek oldalán kell állni, akkor is, hogyha ez konfliktus vállalásával jár, és be kell neki tudni bizonyítani, hogy mi tudjuk az ő érdekeiket legjobban képviselni nemzetközi szintére. Most éppen a legerősebb kihívó a Tisza párt, a maga 30, ki tudja hány százalékával a választások óta, ugye legutóbb talán 34-et mértek nekik, pontosan ugyanezen az oldalon áll, nem? Az én ízlésem szerint nem, mintha ez ennek bármi jelentőség lenne, de az én ízlésem szerint szinte már Magyar Péter kínosan ügyel arra, hogy ezekben a kérdésekben, amiket ön is említett, háború, gender, stb., még véletlenül sem mondjon a Fidesz választók számára rosszat jelentő mondatokat, és képes akár a néppárt, tehát az európai pártcsaládjával szembe menve, és akár a Fidesz mellett szavazva az Európai Parlamentben szavazni. Önök korábban mindig azt csinálták, hogy azt jól tudjuk, hogy mérnek, rendszeresen monitorozzák, ezt talán nem tagadják. Mindenki ezt csinálja, persze. Igen. Mérik a társadalomnak az igényeit, és kiválasztanak olyan témákat, amik politikai ideológiától függetlenül, amiben a magyar emberek egyetértenek, és aztán abból képeznek narratívát. Ami rendben is van, ez egy politikai játék, egy hatalom. Szerintem ennél több is, de nem ez okay, a... Oké. Azért fontos, mert... De most mert olyan ellenfél jelentkezett... Én abszolút értem a kérdését. Ha megengedi, mert azt szerintem nagyon fontos, amit mondott, tehát, hogy ez nem csak politikai narratíva képzés, hanem mivel, hogy
a magyar nemzet hagyományosan, történelmi értelemben is reformkorra visszamenőek, tehát hogy más érzékeny történelmi korszakokat ne is érintsünk. Ugye pártpolitikai alapon rendkívül megosztott. Ezért aztán nekem az a meggyőződésem, hogy nemzeti egységet pártpolitikai alapon Magyarországon soha nem lehet csinálni. De ügyek mentén, civilizációs ügyek mentén lehet nemzeti egységet csinálni, és azok voltak igazából a felívelő korszakai Magyarországnak, amikor az éppen aktuális, egyébként pártpolitikai alapon megosztó politikai erő képes volt olyan ügyeket felemelni, amelyek mögött nemzeti egység volt. És ennek volt egy pozitív hozadéka az ország számára. Tehát szerintem nekünk, és minden kormánynak ez lenne a kutya kötelessége, hogyha a mi helyünkben lenne, hogy ezeket a nemzeti alapon, ezeket az ügyeket viszi és konceptualizálja. A másik része pedig, amire ön is rákérdezett, szerintem nincs így. Ez egy ugyanúgy egy álszent megoldás Magyar Péter meg a Tisza párt részéről, mint amilyen álszent az a kritika, amit megfogalmaz. Tehát, hogy amíg a közút különböző vezető testületeiben ül több millió forintos fizetése, addig nincs baja a magyar közúttal. Gyurcsány Ferenc is ezt a kritikát fogalmazza meg vele szemben. Szóval azt mondom, hogy sok mindent lehet mondani Magyar Péterről és a Tisza pártot, de az, hogy hitelesen képviselni ezeket az ügyeket, és hogy hitelesen lehetne rá hosszú távon építeni, hogy mind ő az, aki megoldja, nem, hát ő ezért felelős volt ezekért a dolgokért. Tehát most tulajdonképpen saját magát kritizálja. Kicsit ez a helyzet az ilyen nagy civilizációs ügyekben is. És a másik oldalon, hogy az Európai Néppárt az meglehetősen elvadult politikai értelemben az elmúlt években. Az már nem olyan néppárt, mint amilyen néppárt volt valaha, mint... Tehát addig, amíg a Fidesz bent volt, addig rendben volt, és akkor... Hát nem, hát nyilván ez a két dolog összefügg. Tehát okokozati kapcsolat van a Fidesz távozása és a néppárt irányváltása között. Tehát jelen pillanatban az Európai Néppárt hivatalos álláspontja most csak a migráció téma, de végigmehetünk az összes témán, csak nem akarom felenni a műsoridőt. De a migráció témájában ugye egyrészt a Magyarországgal szemben kirót büntetésnek a támogatása, a magyarországi határvédelmi intézkedésekkel szembeni brüsszeli kritikák támogatása, és az annak a migrációs paktumnak a, nem csak az, hogy támogatása, hanem a teljes háttal, mellel, izomzattal való támogatása, ami nyilvánvalóan már a teljes mértékben megbukott. Mert Németországban ezt mondják, mert Olaszországban ezt mondják. Tehát ez a néppárt hivatalos politikája. Tehát meg lehet, azt én értem, hogy változott a politikai tér, és most van valaki, aki nem, hogy mondjam, szembe jön a vonattal, hanem megpróbál eloldalazni, de ettől még a dolog ugyanaz, tehát ő nincs meg az a politikai ereje, és nem is akarja, és nem is érdekli, és nem is fontos számára, hogy ezekben a kérdésekben azon álláspontok mellett harcoljon, amiben egyébként nemzeti egység van Magyarországon. Ezek a nagy civilizációs kérdések, amiről beszél, ez békeidőben erről lehetne könyveket írni, ön most nem békeidőben is ír ilyen könyveket, mondjuk el, hogy a huszárvágás talán egy éve, nem, fél éve jelent meg körülbelül, ugye? Tavaly karácsony előtt. Ez volt a reklám helye. Köszönöm szépen. Úgyhogy akit érdekel a belpolitika, szerintem érdemes elolvasni, én is megtettem. Köszönöm. Egy érdekes vélemény. No de, szóval ezek a nagy civilizációs kérdések, ezek békeidőben erről el lehet filozofálni, de ezeket nem fogja elmosni, vagy nem tartanak attól inkább, akkor így kérdezem, hogy ezeket elmossák az olyan apró dolgok, hogy nem jön pontosan a vonat, egy órát késik, nincs kézfertőtlenítő, meg WC-papír a kórházakban. Ezt magam is tapasztaltam Dunaújvárosban, Veszprémben egyébként rendben van a kórház, jelentem. Ott kézfertőtlenítő szappan is, WC-papír is volt, amikor ott jártam forgatni. No de, szóval a kórházakban alapvető dolgok nem működnek. Fél éve nincs felvonó a Dunaújvárosi kórházban. Tehát ezek az apróbb, mindennapos dolgok, amivel egy Fidesz szavazó is szembe találja magát, meg egy baloldali, meg egy Tiszás szavazó is szembe találja magát, ezek nem mossák el, vagy nem tartanak attól, hogy ezek elmossák az olyan dolgokat? Meg hát azért... Hát szerintem ezek nagyon fontosak. Tehát, hogy nem, ezeket a nagy ideológiai elmélkedéseket? Ez nem egy vagy-vagy kérdés. Tehát a kettő dolognak egymással párhuzamosan kell működnie és rendben lennie. És az egészségügyben van egy kormányzat, a közlekedésben van egy kormányzat, akiknek el kell tudni mondaniuk, hogy
ezt csináltuk az elmúlt 14 évben, ezek a mi eredményeink, azért mégiscsak az egészségügyi ágazatot egy olyan államtitkár vezeti, aki kórházigazgató volt, tehát nem életében először hőmérővel ment be, több évtizedes egészségügyi tapasztalatokkal, kivezettük a hálapénzt, megcsináltuk az orvosbéremeléseket, azért zajlanak a kórházaknak a felújításai, ugyanez a közlekedésben van egy 35-ig tartó tervünk, hogy milyen fejlesztéseket kell elvégezni. Tehát az ezért felelős kormányzati embereknek, meg politikai embereknek ki kell tudni menni, és egy részletes szakpolitikai vitában meg kell védeni az álláspontot, és meg kell mutatni azt, hogy van nyilván a választópolgároknak egy olyan rétege, akit esetleg győz meg, azt se győz meg. Ők nyilván azt akarják, hogy bárki jöhet, akár a Belzebub is lehet Magyarország miniszterelnöke, csak ne Orbán Viktor legyen. Nyilván ők egy más szemüvegen keresztül nézik a dolgokat. De a magyar társadalom döntő többségének vannak olyan józan elvárásai a kormányzással kapcsolatban, pontosabban olyan józan elvárásai vannak a kormányzással kapcsolatban, amit ön is említett, és nekik el kell tudni mondani, mit miért csinálunk, mit javítunk lépésről lépésre, mindent hogyan próbálunk helyrehozni, ha valaki hiba, ha valaki hibázik, ha valaki negligens, tehát nem odafigyelő, nem jó vezető, annak következményei vannak, és szépen, szépen építkezünk, és az oktatásban is lehet ezt a vitát lefolytatni. Tehát a legjobb példa, amit ön említett, a telefonhasználattal kapcsolatos kérdések. Hát én követem az ezzel kapcsolatos nemzetközi diskurzus most már hosszú idő óta. Én voltam a nevelésügyi kormánybizottságban az egyik leghangosabb támogatója annak, hogy ezt be kell vezetni, mert egyszerűen szakpszichológusoktól kezdve, kutatókon át, szociológusok számos nyugati országban elmondják, hogy ez elképesztő veszély, és jelen pillanatban a mostani liberális megengedő szabályozás mellett nem látszik annak feltételei, hogy a gyerekeinket hogyan tudjuk megvédeni. Ezért ezt a szabályozást, ezt a lépést, ezt a változást meg kellett hozni. Ráadásul egyetért vele a magyar társadalom döntő többsége is. Ha most van egy olyan iskola igazgató, aki ezzel ideológiai alapon nem ért egyet, és egy ilyen ellenállási mozgalmat szervez, én nem tudom, hogy ennek állami iskolában van-e helye, valószínűleg nincsen. Tehát én nem azt kérem, hogy értsen egyet velem ebben a konkrét témában. Egyébként az alapkérdésben, ha igen, számít a véleményem, egyébként az alapkérdésben egyet. Ennek nagyon örülök, mert megint ez egy olyan ügy, ami szerintem pártpolitikai logikán túl. De ez megint ilyen favágó módszerrel lett megcsinálva, plusz a felelősség át lett hárítva az iskola igazgatókra. Önök azt mondták, hogy oldják meg bárhogyan, akárhogyan, tehát nincs kidolgozva a rendszer, valahol itt meg tudom mutatni, a táskámban van az a számzáras, tehát még ezt is kikötötték az iskolában, hogy számzáras lakatot kell bevinni a kislányomnak a gimnáziumába, és abba zárják el. Máshol teljesen másképp. Ugyanakkor a jogszabály, a rendelet megengedi azt, hogy használják oktatási célra. Ehhez képest azt az igazgatót a tankerület eltávolította, aki azt mondta, hogy oktatási célra fogják használni. Hát a baloldali sajtóbeszámolók szerint nem ezt mondta, hanem ennél sokkal durvábbat mondott, ami szerintem már kimeríti azt a követelményrendszert, ami miatt jogos az ő felmentése, de most az ő ügyét tegyük zárójába. Igen. Tehát kétféle módon lehet ezt kezelni. Vagy azt mondjuk, hogy függetlenül attól egy észak-koreai megközelítéssel ennek a szabályozásnak minden iskolában ugyanolyan módon kell érvényt szerezni, nagy infrastruktúra fejlesztés, mindegy, hogy akkor is ugyanolyan bonyodalom lenne az elején. Szerintem az egy jobboldali konzervatív kormánytól egy felelős hozzáállás, hogy azt mondja, nyilván nyár elején nyilvánvalóvá vált, hogy ennek a rendeletnek a hatályba lépése jön. Remélem, hogy az oktatási kormányzat elvégezte a megfelelő tájékoztatási munkát, ha nem, akkor az ő problémájuk. Én azt gondolom, hogy elvégezték a tájékoztatási munkát, és minden iskolában ki kell dolgozni a helyben szokásos módnak megfelelő megoldást, amivel ez a dolog nem teszi lehetetlenni a digitális eszközök használatát, de eléri azokat a célokat, hogy a gyermekek megvédésére szükséges. Ha erre van olyan iskola, ahol meg forrás van szükség, mert a helyben szokásos mód az nem teszi lehetővé, hogy a jogszabály céljának megfelelően hajtsák végre a rendelkezést, akkor ahhoz meg a forrást oda kell adni.
Kinek? A tankerületnek? Vagy, hát a tankerületnek vagy kell odaadni az iskolának. És az iskolának kell utána az igazgatónak kell erre honnan lesz forrás a tankerületnek? Tehát a kormány erre fog lesz, biztosítani? Persze. Igen? Tehát ahhoz szükséges. Ez novum, ugye? Vagy legalábbis én még nem hallottam másul. Tehát ahhoz szükséges ezt így megoldani, ott kell, hogy legyen erre forrás. Egyesével végig kell nézni, ez az oktatási kormányzat feladata, hogy hol tudják megoldani plusz forrás nélkül, és hol szükséges forrásbevonás. Nyilván egy rendelet végrehajtásának nem lehet, tehát nem lehet úgy egy rendelet végrehajtását elvárni, hogy a feltételek nem adottak, és nem biztosítunk forrást hozzá. A kettőnek egybe kell menni. Most már többször mondja ezt, hogy megfelelően kell kommunikálni, megfelelően kell tájékoztatni. Ön szerint ezekben a nagy struktúrákban, amire én a beszélgetés elején azt mondtam, hogy hát az állam nem annyira működik, vagy vannak döccenések, és akkor tényleg nagyon diplomatikus voltam, csak tényleg a kommunikációval van gond? Tehát tudni kell azt kommunikálni, hogy egy órát meg másfél órát késik a vonat? Nem. Kell azt kommunikálni, hogy nem történt meg valamilyen felújítás mondjuk a keleti pályaudvar váltóival, és akkor kisiklik a vonat, és ez csak kommunikációs probléma? Nincsenek itt tényleges, hétköznapi, kézzelfogható gondok? Én nem állítottam azt, tehát nem úgy fogalmaztam, hogy kommunikációs probléma, politikai vitákról beszéltünk, és azt mondtam, hogy a politikai viták szintjén ezeket a vitákat meg kell vívni, bele kell állni, szerintem nagyon jó érvei vannak a kormány oldalnak, hogy mi mit tettünk ezekben a kérdésekben, honnan, hova jutottunk, és hová szeretnénk elérni, és ehhez kérjük a választópolgárok támogatását. Ez egy kommunikációs kérdés. Egyébként pedig, ugye én erről a könyvben is, ha már szóba került, sokat írok, tehát az ország modernizációs tervnek szerintem az infrastruktúra fejlesztés az egy elképesztően fontos része, és a humántőkébe való befektetés arányának növelése is egy elképesztően fontos része. Tehát egyáltalán nem elég csak a kommunikáció, hanem ezeket a területeket, például a közlekedés, például az oktatást, tényleges prioritássá kell tenni, amit a belefektetett forrásoknak GDP arányosan vissza kell tudni igazolni. Tehát itt sokkal többről van szó, de nyilvánvalóan ugye mi ugye nagyjából az ország ezekben a nagy közszolgáltatásokban, meg energiainfrastruktúra, sok minden más mondhatnék. Körülbelül ott van, ahol mondjuk a hasonló fejlettségű országok egyébként tartanak. Tehát most nagyon leegyszerűsítem a dolgokat, mondjuk nyilvánvalóan Svájc fejlettségben fölötte van Magyarországnak. Általában a svájci egészségügyi ellátás és a svájci közlekedési infrastruktúra is fejlettebb, mint a magyar. Mondjuk Banglades alatta van Magyarországnak. A bangladesi közlekedési infrastruktúra és egészségügyi infrastruktúra alatta is van. Tudja, az tehát a baj, hogy a most dolog... már Románia meg Bulgária is lassan fölöttünk van. Pont ezt akartam mondani, hogy úgy kell, tehát egyrészt nem szabad bedőlni azoknak, akik úgy szeretik forgatni a számokat, ahogy az ő politikai szájízük szerint jó. Másrésztről, mert aki azt mondja, hogy Romániában a közlekedési infrastruktúra meg az egészségügyi ellátás hát, jobb, mint Magyarországon. Én voltam, meglátogattam. Azt javaslom, hogy menjen el Romániába. Van egy Csintalan Sándor nevű barátom, akit szerintem talán ön is ismer, ha máshogy nem a médiából, akit én meglátogattam Bács-Kiskun megyébe költözött 2 évvel ezelőtt. Hát megdöbbentő. Pont az, amikor megérkeztem, ezt mondtam Csintalan Sándornak, hogy 90-es évek Romániájához tudom hasonlítani az útviszonyokat, amik oda Ágasegyházára vezetnek. Hogy mondjam, én értem, amit ön mond, csak arról beszélünk, ez a valóság. Én a valósággal foglalkozom. A valóság része az is, hogy például Romániának a lakosságának a 33%-a, vagy majdnem 40%-a nem vezetékes vízzel él. Olyan helyen él, ahol egyszerűen a higiéniai szempontok alapvetően eltérőek a magyar higiéniai szempontoktól. Én ezt nem kritikaként fogalmazom meg, csak a józan helyzetértékelés alapján. És én arra teszek javaslatot, és a kormányon belül erre próbálok figyelni, hogy ha vannak ezek a... Tehát általában, ahogy Magyarország fejlődik, úgy ezekben a kritikus infrastruktúrákban mi is szépen lassan fejlődünk, ugye zárkózunk föl azokhoz a referenciapontokhoz, amik előttünk járnak. De egyes területeken ahhoz, hogy egy ország stratégiában sikeresek legyünk, arra speciális figyelem kell.
és arra több lett erőforrás kell. Tehát egy kitörési pontként kell ezt azonosítani. És például szerintem a magyar kormány megtette azt, hogy a közlekedést, a közúti közlekedést, a részben a vasúti közlekedést, és mondjuk a légügyi közlekedést ilyen kitörési pontnak minősítette. És az oktatást is kitörési pontnak minősítettük. Tehát azt értem, hogy zajlanak ezzel kapcsolatban egy pártpolitikai motivációjú viták, de olyan béremelési programot hajtottunk, vagy hajtunk végre, vagy a közepén vagyunk, ami több évre szól, és annak eredményeként a közoktatásban is a bérek rendben lesznek. GDP arányosan mennyit költünk európai összehasonlításban a felső oktatásra. Szerencsére top 5-ben vannak a költéseink, most már 2 éve. Előtte nem volt, de most már 2 éve ott vagyunk. Ott kell tartani. Tehát az én feladatom az, hogy arra odafigyeljek, hogy ezekben a kitörési szektorokban, amiket így azonosítunk, ezekben többet tegyünk, mint amennyit a többi ország nagy átlagban tesz. És ez nem egy év, vagy egy hónap, vagy nem kommunikációs kérdés, hogy éppen aktuálisan Magyar Péter hova rohangál a hőmérővel, hanem meg hova dugja a hőmérőt, hanem ezek arra vonatkoznak, hogy a következő évtizedekben ezt a közpolitikai irányt hogyan kell tartani, ahhoz, hogy elérjük azt a célunkat, amiről a könyvben is írtam. Szerintem minden egyes bővített mondatáról tudnánk legalább egy órát vitatkozni, minimum. De kolléganője már jelezte, hogy indulnia is kell, úgyhogy még egy utolsó kérdést. Ugye volt egy olyan félmondata, ha jól értettem, hogy azok, akik nem képesek, azoknak a területeknek a vezetői, akik nem képesek, azok esetleg szembenézhetnek azzal is, hogy a miniszterelnök megköszöni, vagy a felettese megköszöni az eddigi munkáját, és elköszönnek tőle. Lázár János esetében ön szerint eljutott már ide a helyzet, és a kérdés B része, hogy kérem, hogy 3 mondatban, ez a nézőink kérdése, 3 mondatban mondja el azt is, hogy mit csinál a miniszterelnök politikai igazgatója, mert sokan azt írják a nézők közül, hogy hát minek a miniszterelnöknek politikai igazgatója, tudja ő, hogy mi a politikai irány, sőt, ő alakítja, minek igazgatni politikailag Orbán Viktort. Szóval Lázár János megértettem. Tehát szerintem a személyi kérdésekről nyilván miniszterelnök úr dönt, de van egy általános mondása, amit azt hiszem Szilágyi Árontól kölcsönzött, és szerintem, de a politikában is nagyon igaz. Ami ma elég, az holnap kevés. Tehát megpróbál mindenkit olyan jó értelembe nyomás alá helyezni, hogy ne elégedjen meg azzal, amit elért, hanem próbáljon több lenni, és a holnap elvárása a sokkal magasabb vagy nagyobb, mint a tegnap elvárása. És ennek és éppen ezért az elvárásoknak való megfelelés az minden egyes nap újra és újra előkerül. Tehát itt a lehetőség, hogy Lázár János a nulláról az egyre előre lépjen. Én örülök annak, hogy egyrészt a magyar közlekedés az egy nem szakpolitikai kezekben van, hanem az egyik legerősebb magyar politikus kezében van. Mert szerintem a közlekedés fejlesztésének az elmúlt években sokszor nem tett jót az, hogy egy technikai szinten volt kezelve, és ehhez képest... A legerősebb itt azt jelenti, hogy politikai hátországgal bíró? Nem, inkább politikai karakterrel bíró, meg vízióval, meg teljesített, hogy mondjam, munkaképességgel bíró politikai szereplő. Ráadásul országosan ismert politikai szereplő kezében van. Úgyhogy alapvetően szerintem egy nagyon jó kiinduló pont, és egy nagyon jó lehetőség, és egy nagyon jó lehetőség a magyar közlekedés számára is. A politikai igazgató, hogy ez egy hosszú történet, tehát valójában a magyar alkotmányos berendezkedésben ugye a miniszterelnök nem csak első az egyenlők között, hanem az alkotmányunk alapján ő a kormány általános politikai irányának a meghatározója. Ugye akkor van kormány, ha vele szemben van bizalom, ő szabadon dönt a miniszterek kinevezéséről, felmentéséről. Éppen ezért nyilvánvalóan az nem merül föl, hogy ne lenne az, hogy minden miniszter neki dolgozik. De minden miniszternek van ágazati felelőssége is. Tehát a miniszterek valamilyen szakpolitikai területet visznek. Tehát azon túl, hogy ők segítik a miniszterelnököt a feladatuk ellátásában, ők felelősek oktatásért, közlekedésért, energiáért. Ezek óriási alrendszerek, több tízezer, több százezer ember, rengeteg forrás, rengeteg feladat irányítása. És abból a szempontból, hogy a miniszterelnök a
kormány általános politikai irányát hogyan határozza meg, abban ő egyedül van. Mert az egyedül az ő felelőssége, meg a körülötte lévő embereké. És az a döntés született, hogy legyen valaki, aki nem visz államigazgatási területet, viszont segíti, tehát én nem a miniszterelnökét igazgatom, hanem a miniszterelnök politikai irányításával és stratégia alkotásával kapcsolatos feladatokat próbálom a kormányzaton belül érvényesíteni. Egyrészt az ő munkáját segítem, hogy tovább közvetítem ezeket az irányokat, másrészt megpróbálom az ő munkáját abban is segíteni, hogy amikor ő irányt kijelöl, akkor azokat szilárd alapokon tegye meg, tehát legyenek meg azok az elemzések, legyenek meg azok a felkészítések, legyen meg az a nemzetközi kapcsolatrendszer, ami az ő mozgásait és a politikai irány kijelöléseit segíti. Ez az én feladatom. Köszönöm. Ezernyi kérdés maradt el, meg piszkálódás, belekötés is, úgyhogy visszavárjuk, hogyha vállalkozik erre a piszkálódásra, meg a belekötésre, meg a további kérdésekre is. Önöknek köszönjük ezúttal ezt a rövidebb tartamú figyelmet. Ne felejtsék el, hogy támogatásokból él a lapunk, úgyhogy kérjük, hogy amennyiben tehetik, akkor küldjenek lapunknak támogatást. Orbán Balázsnak köszönöm még egyszer, önöknek a figyelmet köszönjük, a viszontlátásra. Köszönöm szépen. Köszönöm. A viszontlátásra.